Sziasztok! A hálaadás, dicsőítés és imádásról szeretnék beszélni. Ez nem tanítás, ez csak egy megosztás, amit az Úr a szívemre helyezett. Már évekkel ezelőtt csak angolul tettem föl, de gondolkoztam és rájöttem, hogy egy csomótok nem tud angolul, úgyhogy fölteszem magyarul is. És remélem, hogy megértitek majd a különbséget, hogy mi a különbség. Mert, hogyha emlékeztek, akkor a templom is 3 részből épült fel. A kapu, a külső rész, a belső rész és a szentek szentje. És így van ez a hálaadással, a dicsőítéssel és az imádással. Majd miközben megosztom azt, amit leírtam, majd meg fogjátok érteni, mert az egész hálaadással kezdődik. A Biblia írja, az angol fordítás szerint, hogy lépjetek be az ő kapuin hálaadással. A hálaadás az egy nagyon fontos része a dicsőítésnek és imádásnak. Mondhatjuk, egy kulcs. Sokan nem értik ezt, azt hiszik, hogy a dicsőítés és az imádás egy és ugyanaz, pedig nem. Mindjárt elmondom, hogy miért. Ugye a templomnak 3 része volt. A külső rész, a kapu, a belső rész és a szentek szentje. A Biblia az angolban azt írja, hogy a belső részbe bemegyek dicsérettel. Viszont a szentek szentje az, ahol az igazi imádás folyt. A dicsőítésről még annyit, hogy 2 igét szeretnék megosztani. Az egyik a 2 Krónika 20-22, és így hangzik. Másnap korán reggel elindultak, és Tékoa pusztájára vonultak. De ott Josafát a serege elé állt, és ezt mondta: hallgassatok rám, Júda és Jeruzsálemnek népe. Higgyetek az örökkévalóban, Istenben, hogy erősen meg tudjatok állni. Higgyetek az örökkévaló profétáinak, hogy győzzetek. Miután így biztatta a népét, Josafát előszólította az énekeseket, hogy énekeljenek az örökkévalónak, és dicsérjék őt a szentségéért és dicsőségéért. Odaállította őket a sereg elejére, hogy előttük vonuljanak. Ezt énekelték. Dicsérjétek az örökkévalót, mert hűséges, szeretete örökké tart. Ahogy elkezdték az újongást és a dicséretet, az örökkévaló csapdába csalta az ammóniákat és a moabitákat és a szeínieket, akik Júdát megtámadták, és mindannyian vereséget szenvedtek. A másik pedig az Abcsárban van benne, Abcsár 16, 25-26. A börtönben az éjszaka közepén Pál és Szilász imádkozott, és dicséreteket énekeltek Istennek. A többi fogoly pedig hallgatta őket. Hirtelen erős földrengés támadt, amely alapjaiban megrázta a börtönt. Az ajtók azonnal kinyíltak, és a foglyokról leestek a láncok. Szeretném, ha megértenétek a dicsőítés és az imádás közötti különbséget, csak azért, mert fontos. Ez nagyon fontos. A dicsőítés által az ellenség le van győzve, ahogy a kronikákban láttuk.
a dicsőítés által fogjuk szabadulnak meg. Figyelted, hogy nem csak Pálék, hanem a többi rab lánca is lehult, akik hallgatták őket? Isten terve és akarata, hogy minden, nem csak néhány, hanem minden lánc lehújjon. Ezt tapasztalom én is az én életemben, hogy ahogy dicsérem és imádom az Urat, annál inkább felszabadulok. Nálam egy kicsit bonyolultabb, mert rengeteg démont hívtam be. De hogy az egyik ismerősöm szavával éljek, nekem a dicsőítés és az imádás a fegyverem. A Zsoltárokban 3 dolgot láthatunk: háladást, dicséretet és imádást. Dávid értette ennek a lényegét. Mi is megértjük. Az imádás pedig egy életforma is. Itt nem csak dalok énekléséről van szó, ez csak egy része. Jézus a János 4-ben azt mondja, hogy az Atya imádókat keres, akik szellemben és igazságban imádják őt. Itt szimplán arról van szó, hogy a belső ember, vagyis a szellemi, felkel és imádja az Urat. Igazságban pedig Jézuson keresztül, hiszen Jézus az út, az igazság és az élet. Senki sem mehet az Atyához, csak ő általa. Na már most ez nagyon fontos, hogy ezt megértsük, ez volt a jegyzet. Nagyon fontos, hogy ezt megértsük, mert hogyha nem értjük meg, hogy mi az, hogy imádás, akkor igazából nem élünk. Mert az imádás az egy életforma, az egy Istennek tetsző életforma, létezés. De a dicsőítés, de hogyha dalokban fejezzük ki, a dicsőítés az ilyen pörgősebb, táncolós, stb. De az imádás, amikor térdre borulsz, amikor bemész a Szentek Szentjébe, a királyi trónterembe, és akkor elkezded imádni az Atyát, hogy szent, szent, szent az Úr, szent a seregeknek Ura, és akkor elkezded imádni, és kiöntöd a szíved neki, és átadod magad teljesen neki. Na az az imádás, és az az imádás, amit keres Isten mindannyiunkban. Imádókká hívott el bennünket Isten. És ezek az imádók mi vagyunk. Nem csak én, nem csak a Gyuri, nem csak a Dorottya, nem csak a Szilárd, sorolhatnám a Donátot is, nem csak ők az imádók, mert hogy dicsőítésbe szolgálnak, hanem mi, mint gyülekezeti tagok, mi és azok vagyunk. Mert Isten arra hívott el bennünket. És azok is, akik nem járnak gyülekezetbe, azokat is Isten imádókká hívta el. Miért? Mert szív szerint nézi az Úr. Jézuson keresztül néz bennünket az Úr, nem pedig a magunk érdemei szerint. Most nemrég tanultam meg azt, hogy kegyelem által van minden. Hogy nem az én erőlködésemből. Tehetem a tőlem legjobbat is, de az nem lesz soha elég. De hogyha Istenben bízom, rábízom magam a kegyelmére, akkor igenis menni fog. Mert miért? Élek többé nem én, hanem Krisztus él én bennem. Pál mondja. És ez nagyon fontos igazság, amit mindannyiunknak meg kell tanulni, hogy kegyelem által van ez mind. Kegyelem. Jézus nem véletlenül halt meg a kereszten. Pár héttel ezelőtt beszélgettem valakivel, és fél órámba telt, mire utána mondtam egy imát, hogy megbocsátok magamnak. És olyan vádlás és kárhoztatás alatt voltam évekig, évtizedekig, hogy nem tudtam kijönni alóla. És pár héttel ezelőtt képes voltam, igaz nagyon nehezen, de képes voltam megbocsátani magamnak. És akkor azt mondtam, hogy Istenem, hú, na végre. És akkor éreztem egy felszabadulást, és köszönöm Attila, hogy imádkoztál velem, mert akkor arra volt épp szükség. Igaz, nagyon nehezen ment, emlékszem rá, és gondolom, te is emlékszel rá, hogy ez a rész nehezen ment, hogy megbocsássak magamnak, de sikerült. És köszönöm Mártonnak is a Bibliát, végre van magyar Bibliám, nagyon egyszerű fordítás, örökkévalónak fordítja Istent az Ószövetségben egy csomó részen, és fantasztikus egy fordítás, csak egy probléma van vele, hogy a szellemet lehelletnek fordítja. És az egy kicsit
kicsit összezavaró, de amúgy nagyon jó fordítás. Szóval csak ennyi, hogy próbálom röviden csinálni a videót, mert nem 20 percet enged a Facebook, és nem akarom YouTube-ra föltölteni, szóval azt szeretném, hogyha megértenétek, hogy hálaadás, dicsőítés és imádás. Sziasztok, Adika voltam!